Az Skarabeusz bogár. Ha láttál már érdekesen szép dolgot, no, őt még annál is tündöklőbbnek találhatod. Egy kicsi kis ékszer, színjátszós páncélzatán 1000 meg 1000 színárnyalatot vélhetsz felfedezni. Ez a kis bogár egy nap csak bandukolt a homokdűnék között, amikor egy arra utazó kislánynak megakadt rajta a szeme. A kinézete miatt varázserőt tulajdonított neki, és már be is dugta a zsebébe, majd felültett tevéjére. A kis teremtmény csak nézte ezt a sötét helyet, jól esett neki a verőfényes napsütés után, és ahogy a teve lépkedett, álomba ringatta őt. Estére ébredt meg, és egy csodálatosan kivilágított babaházban találta magát, pici ágyikóban betakarva. 100 meg 100 apró kis fényfüzér összefolyó fényétől elámult, nem hasonlított a csillagos éghez. Kimászott az ágyikóból. Egyszer csak Kéti, a kislány magasodott fölé. Ujjacskáit óvatosan végighúzta a hátán, a bogárkának jól esett az érintése. A lányka kókuszdióból még egy kis homokozót is készített neki. Csillogócska afelé vette az irányt. Ó, annyira gyönyörű színekben pompázol. Bár csak lenne egy ilyen egyszarvúm, én lennék a világon a legboldogabb kisgyerek. Kéti nem tudhatta, hogy a bogárka egy elvarázsolt tündér, akinek még annyi lélek jelenléte volt az elvarázslás pillanatában, hogy a legtündöklőbb színekkel hívhassa magára a figyelmet. Valamikor rossz fát tett a tűzre, és azt a leckét kapta, hogy a sivatagban bandukolva kell 2 jó cselekedetet végrehajtania. Itt nem sok mindenkivel találkozott, és igen régóta vezekelt már, mire Kéti rátalált. Már jó pár napja a lányka vendégszeretetét élvezte, amikor egy nap a kislány aléltan terült el. Látta korábban a tündérbogár, hogy időnként bekap valamit, így gyorsan repült érte, majd vissza az elterült lányhoz. A szőlőcukrot a szájába tette, így Kéti egy idő után felébredt. Hát te segítettél nekem? Csodálkozott. Hálásan köszönöm, nem tudom, mi történt volna nélküled. Innentől kezdve még nagyobb becsben tartotta a Skarabeusz bogarat. Csillogócska szabadon járkált a házikóban. Egy nap Kéti felállt a nagyszékre, és felnyújtózott, hogy elérhesse a szekrényben lévő édességet. Senki nem volt körülötte. A bogárka látta, hogy ez így nem fog menni, ugyanis túl messze tette le a széket. Kéti elfelejtette, hogy nem a talajon áll, és egyik lábát lépésre kezdte emelni. A bogárka felszállt, és minden erejét bevetve repült felé. Az utolsó pillanatban tudott odaérni, mielőtt a kislány lelépett volna, és leesik a szekrény és a szék közé. Kéti visszahőkölt, meg is ijedt a bogárka hirtelen látványától, és attól is, hogy rájött, bizony ő leesett volna, ha nem figyelmezteti ez a kis repülőlény. Ó, akárhogy is nézem, már másodszorra mentesz meg engem, kiáltott fel a kislány megdöbbenve. Abban a pillanatban, ahogy ezt kimondta, a Skarabeusz egy gyönyörű tündérlánnyá változott, akinek a ruhája ugyanolyan színjátszós fényben tündökölt, mint kisbogárkaként. Valójában te mentettél meg engem, szólt az aprócska tündérlány Kétihez. 2 jó cselekedetet kellett végrehajtanom, hogy visszaváltozhassak. Köszönöm neked, és megölelte a lánykát. Cserébe a szobádban hagyok neked valamit, menj és nézd meg. Kéti lassan, vissza-vissza pillantva ment be a szobájába. Ahogy beért, szíve majd kiugrott örömében. Egy csodálatosan szép egyszarvú volt a szoba közepén, pont olyan, mint amilyet megálmodott. Szaladt vissza vele a konyhába, de már csak színes csillámpolt látott a levegőben szállni. Nagyon köszönök mindent, remélem máskor is találkozunk majd. Örökké emlékezni fogok rád, súgta a levegőbe Kéti, és magához szorította az egyszarvúját.